Én valójában azt kerestem, hogy hogyan lehetne több szabadidőm, és én ezt meg is kaptam. Amikor elkezdtem az akadémiát, akkor még úgy működtünk, hogy én is ugyanúgy aktívan, tevékenyen dolgoztam a cégben, mint ahogy a kollégák, és ezáltal ugye én is csak egy munkavállaló voltam, nem voltam egy cégvezető, és itt megtanultam, hogy hogyan kell cégvezetőnek lenni, és ez egy hatalmas fejlődés volt, hogy most már nekem effektív nem kell a cégben munkát végeznem, tehát amikor felhív valaki, hogy akkor majd szóljak, ha ráérek, akkor mondom, hogy én ráérek. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nem is számokban mérhető, tehát nálunk most még ez az árbevétel növekedés az nem indult el, hanem egy olyan stabilitás, egy minőségi ugrás, hogy például az irodánkat több mint duplájára emeltük, az irodának a méretét. Tehát ugye a 265 négyzetméteres irodából egy darab 230 négyzetméteresbe költöztünk, hogy pontosan azért, hogy elé menjünk annak, hogy mi fejlődni akarunk, mi el akarjuk érni azt, ami az én álmom, hogy árban is, meg bevételben, meg profitban is ott tartsunk, amit én kitűztem álomként, és úgy gondolom, hogy efelé nagyon jól haladunk. Tehát, hogy vannak most is ugye azért akadályok, tehát hogy azért ez egy nagyon nehéz időszak volt ezen átmenni, hogy pótoljam azokat az embereket, de így utólag ránézve azt mondom, hogy tök jól megléptük, és ehhez kellett az, hogy a tudás az bennem legyen. Úgyhogy, és elkezdtük az egyik kollégát azt elkezdtük értékesítővé nevelni, úgyhogy ezt is próbáljuk most már így külön kezelni, hogy ne én legyek az, aki mindenkinek értékesít, hanem legyen valaki, aki elad minket gyakorlatilag.